kupára, már éreztük, hogy lesz itt néhány gigszer. A nevező túrán ölelgettünk egy üvegbort vagy 10-szer. Aztán elindult néhány gólya, és eltűnt néhány gólya. Az ott lévő munkások semmit nem tudtak róla, felkapták és vitték, aztán meg nem hitték, hogy mi történhet még. Amikor tovább mentünk útunkon, jó páran felöntöttünk a garatra. Próbáltuk felidézni, mi történt, de nem jutottunk sokra. Ránéztünk a pólónkra és felkiáltottuk, hogy ez mi a foltokban látszódott, hogy mi is volt a fia. Mi tudtuk, hogy ez hiba, de nincs mit tenni, hogyha minden jön kifelé. Azt mondom, hány, hogyha túl sokat itt áll, ha zavaros az agyad, és minden homály, akkor még várj, amíg tele lesz a tár. 6 korsó sör mellett én vagyok a sztár. A vagyomlú tacskófejek lendületbe jönnek, a feladatok készen, minden megnyernek. Nem kell a duma, mert miénk lesz a kupa, de addig is ígyunk még. Azt mondom, hány, hogyha túl sokat itt áll, ha zavaros az agyad, és minden homály, akkor még várj, amíg tele lesz a tár. 6 korsó sör mellett én vagyok a sztár. Hány, hogyha túl sokat itt áll, oké, hogy gólya vagy, de ne a cipőmre. Hány, miért többet ne csinálj, lehet, hogy így neked jobb, de nekem fáj. Azt mondom, hány, a ködörbe hány. Azt mondom, hány, a ködörbe hány. Azt mondom, hány, hogyha túl sokat itt áll, ha zavaros az agyad, és minden homály, akkor még várj, amíg tele lesz a tár. 6 korsó sör mellett én vagyok a sztár. Azt mondom, hány, a vödörbe hány. Azt mondom, hány. Azt mondom, hány. Köszönöm szépen.